Sorozatot indítunk Szekszárdi mesék címmel. A témát minden esetben Szekszárd szolgáltatja. Bízom benne, hogy nem lesz hosszú életű ez a sorozat. Mese a Kálváriáról. Hol volt, hol nem volt, de ki és kisvárosunkban minden kétséget kizáróan volt egy kálváriadomb. Sokáig nem volt rajta más, csak szőlő, meg három kereszt. Az is csak egy bizonyos B.M. nevű költő kedvéért, hogy versében kijöjjön a rím és a szótagszám. No, de abban az időben nem volt ám még vizuális kultúra, meg környezeti esztétika. Így a szekszárdi őslakosoknak nem is jutott eszébe, hogy a dombot díszíteni is lehetne valamivel. Hagyták csak úgy rondán, kopáran a három kereszttel. Bizony még ma is úgy állna, ha egy telekommunikáció nevű jó tündér meg nem legyinti piros-fehér csíkos varázspálcájával a Kálváriát. Termett is a csúcs jobb felén egy olyan csudatorony, hogy a három kereszt csak pironkodott a tövében. De ezt már az esztétikailag képzett illetékesek sem hagyhatták. Elvégre mindig maguknál hordták egyensúlyérzéküket. Kell oda fel balra is végre valami, mondogatták. El is határozták, hogy legyen ez is torony, de ez gótikus torony, mert olyan nincs a megyében. Legyen rajta szőlő, meg kalász, mint minden tornyon lenni szokott, no meg harang, és a szőlőtőkéhez lépcsőn lehessen felmenni, ahogy ezt minden valamire való szekszárdi szőlős gazda teszi. Már éppen azon tanakodtak, hogy kikészítse a szobrot, amikor hip-hop, ott legyek, ahol akarok, ott termett a Szobrászövetség elnöke, aki hál' Istennek politikailag is megfelelt a remek mű létrehozásához. Hát, így történt, hogy végre helyreállt a Kálváriadomban az egyensúly, s csaphattak akkora avató ünnepséget, hogy Hencidától Tengelicig folyt a sárga lé. És mivel ez a nép minden évszázadban csak egyszer dönt szobrot, így a nagymű sok-sok évig hirdetheti a város vizuális kultúráját. Itt a vége, fuss el véle, jó messzire! A választási kampány belejárója a plakátolás. De vajon mi lesz a letépett, átfirkált, megrongált ragasztmányok sorsa a választások után? Becsomagolták a várost, hogy ezzel a kifejezéssel éljek. Úgy tudom, hogy három párt megállapodott abban, hogy a választást követően az általuk kiragasztott plakátokat el fogják távolítani. Én bízom benne, hogy ennek a három pártnak a megállapodásához a többi párt is csatlakozik, és eltávolítják az általuk kiragasztott plakátokat. Ez életlenül nem történne meg, kinek a feladata lesz ez a munka? Hát igen, a kampány során elég gyakran előfordult, hogy letépték a pártok egymás plakátjait. Hát nem tudom, ebbe az eufórikus örömbe majd, amelyik a győzelmet ülő párt tagjait fogja eltölteni, remélem, hogy ebből egy kicsit továbbra is hat, és tényleg ezt felvállalják, hiszen ha már megállapodtak, akkor ezt meg kell, hogy tegyék, mert mit várnak az állampolgárok, ha már ezt sem teszik meg a választási programjaiktól, de a kérdésére válaszolva. Hát amit nem fognak eltávolítani, természetesen azt megoldja a városi tanács. Úgy gondoltuk, hogy a GAMESZ-szal, a közmunkásokkal, vagy valamilyen formában el fogjuk távolítani azokról a helyekről,
amelyik nem a magyar hirdető kezelésében van, mert a hirdető osztopokról, azokról a magyar hirdető vállalat fogja eltávolítani a plakátokat. Mennyi költséget emésztesz fel? Hát ezt nem tudom, így csak megsatszolni se, meg valami őszintén. Gondolom néhány, egy 10-20 közterület, vagy közmunkásnak egy-két napos feladata bizonyára lesz.